Vas Albert emléke előtt tisztelegve Emese álma című mondája, illetve a Tavak és erdők könyve 6. mese című írása nyomán rajzpályázatot hirdettek. Tulajdonképpen ezt a rajzpályázatot, ezt a szoborállítás évétől kezdve folyamatosan rendezzük, hirdetjük, és hát az idén minden eddigit felülmúlva csúcs született, ha lehet ezt így mondani, ugyanis 267 pályamunka érkezett be. Hát 3 korosztályban mérkőzhetnek meg a fiatalok, gyerekek. Egy alsó tagozatos korosztály 1-től 4-ig, aztán 5-től 8-ig, ez a másik korosztály, és a 3. pedig középiskolások is részt vehetnek ezen a pályázaton. Az emléknap a Vas Albert mesei illusztrációs rajzpályázat alkotásaiból rendezett kiállítás megnyitójával és a díjkiosztó ünnepséggel kezdődött a művelődési központban, ahol szinte megtöltötték az aulát a pályázó gyermekek, kisebbek és nagyobbak, valamint családtagjaik. Hoffmann Botond 5 éve tanul grafikát, és a középiskolások között a 3. helyezést érte el. Emese álmából volt részlet, hogy az volt a jelenet, hogy az anyjával megy a gyerek olyan 10 éves koráig, és ott szekerekkel ott vándorolnak a pusztában. Már nagyon sokszor, hát 5 éve járok grafikára, óvodás korom óta rajzolok, és hát már több díjat voltam, már tavaly is 3. helyezett itt a Vas Albert rajzpályázaton. Immár 19 éve invitálják a diákokat közös alkotásra. Vas Albert munkásságának ma is létjogosultsága van, hangsúlyozta Szabó László, aki eredményes munkát, sok sikert és díjat kívánt a résztvevőknek, valamint sok-sok olvasmányt Vas Albert művei közül. A 267 nevező közül az alsó tagozatosok mezőnyéből az első helyet Sebestyén Romina Kamilla nyerte el, a 2. helyezett Ondrusek Zoé, a 3. pedig Apaceller Botond lett. A felső tagozatosok közül Horváth Viktória munkáját értékelte a legjobbnak a zsűri, a 2. helyezést Rő Jonkály, még a 3. Fenyvesi Geszte Csenge vehette át. A középiskolás korosztályból Kerekes Kata végzett az élen, a 2. helyet Nyárádi Kincső, a 3. pedig Hoffmann Botont érte el. Az alsó tagozatos korosztályban 19, a felső tagozatos korosztálynál 10, a középiskolások közül 1 külön díjat osztottak ki.